Sziasztok! Sok szeretettel üdvözlök mindenkit a Hegyenvölgy Önkaland csatornán. Gabi épp megállt gombát fotózni, úgyhogy addig én akkor lököm a felvezető dumát. Az a helyzet, hogy Tormafölddel mellett parkoltunk, ez Dél-Zala, és a Vétyemi erdőrezervátumba tartunk, a közismertebb nevén Vétyemi ősbükkös, amiről azt érdemes tudni, hogy 1976-ban helyezték teljes védelem alá, tehát fokozottan védett területnek minősül, és ez egy néhány hektáros erdő, egy bükkös erdő részlet, ahol a 76 előtt rendes erdőgazdálkodást folytattak, de azóta nem nyúltak a fákhoz, tehát teljesen az erdő hagyják, hogy azt csináljon, amit önmagában lenne vele. Tehát a fák születése és pusztulása teljesen spontán módon történik, erdőgazdálkodás nélkül. 190 év a faállomány átlagos kora, és óriási több méter átmérőjű, illetve hát átmérőben nem tudom, de méteres, másfél méteresek általában vannak, a körkerületre több méteres fák vannak. Elősegíti ezt az erdő életet, hogy jól érzik magukat itt a fák, az, hogy itt a kontinentális éghajlatban szubmediterrán klíma elemek mosódnak be. Ez azt jelenti, ez ugye azért van, mert ugye közel van a déli határvidék. Itt már, hát érdekes, mert ez a magánvéleményem, hogy a szubalpin és a szubmediterrán keveredik, tehát melegebb az átlaghőmérséklet az évnek, mint az ország északabbi részein, és szerintem csapadékosabb is. Például nagyon érdekes, hogy rengeteg itt most a szúnyog. Nem tudom, ez most minek köszönhető, szeptember eleje van, nagyon sok a szúnyog. És akkor még ami a fák jólétét segíti elő, a leírás szerint, az az, hogy ilyen agyagbemosódásos a talaj, és ez jót tesz a növényeknek. Gondolom az ásványanyagok élettanilag jót tesznek nekik. Na hát ide megyünk most ebbe a gyönyörű kis erdőrészletbe, és akkor hát itt szeretnénk majd tölteni egy éjszakát, ami most kétségessé vált, mert Gabi nem függő ágyra készült, hanem ilyen földön vagy padon alvásra, és neki nincs most szúnyogvédelme ezáltal. Úgyhogy nem tudom, hogy mi lesz, majd kiderül, de az a tervünk, hogy itt töltünk egy éjszakát. És hát itt elvileg szarvasbőgés is jelentős ebben az időszakban, úgyhogy elméletileg abban is lesz most részünk. Egy kéréssel fordulnék még hozzátok mindenek előtt, hogyha nézitek a videómat és tetszik nektek, akkor ha nem is iratkoztok fel, mert valami nem akartok, legalább egy lájkot kérlek, dobjatok nekem. Mondanám, hogy egy lájkot, de jó lesz egy sima like, mert ezzel elősegítitek a csatornámnak a további boldogulását és működését a YouTube algoritmusának az osztályozása szerint. Ezt nagyon szépen megköszönöm.
Jó. Négy óra fele jár az idő, késő délután. Itt már késő délutánnak számít, meg hát ebben az éjszakban. Megcsináltuk a tábort, matrac és függőágy, Gabi matrac az asztalon, függőágyon, meg hát itt. És ittunk egy jó kávét, meg fotózgattunk, videózgattunk ilyen kis csendéleteket. És az előbb jött egy terepjáró, azt hittük majd el fognak minket zavarni, de aztán nem zavartak el, ránk se hederítettek, úgyhogy reméljük, hogy ez lesz majd az éjszakának is a mérlege. És hát bízom benne, hogy mivel ez egy ilyen ős bükkös, itt tényleg koncentráltabb lesz a szarvasbőgés, mint eddig a kilátókban. Meg hát most itt vagyunk velük együtt rezgünk egy élettérben. De gyönyörű ez a hely, nem tudom átadni igazából, hogy megpróbálom így körbe mutatni, hát mutattam már ilyen kis részleteket belőle, de hát álomszép hely. Ja, úgyis, hogy a fejem ne legyen benne pillanat. Úgyhogy most már csak az estét várjuk, és hát igen, azt akarom még mondani, bocs, kicsit szét vagyok csúszva, mert nagyon keveset aludtam az elmúlt éjszakákba. Éjszakai szolgálattal kezdtem, azután indultunk, aztán Attilával Cigányhegyi kilátó, tegnap a Zselici kilátó, és azért nem voltak olyan nagyon pihentető éjszakák egyik sem. És most szerintem korábban lefekszünk, meg én most be is fekszek a függőágyba egyet így délutánozni, sziasztázni, mert ezt vártam egész nap igazából. Így most volt evés, volt kávé, úgyhogy itt az ideje a sziasztának. Gondoltam, hogy még a teljes naplement előtt eljövök, és akkor úgy nagyjából megnézem, meg is mutatom, hogy mitől ősbükkös ez. Ha arra néztek, akkor ilyen átlag fákat láttok, ugye? Hát ilyen fiatal bükkös, és akkor amerre néztek, akkor pedig látszanak ezek az óriás matuzsálemek, amik ilyen körülbelül 30 méter környéki magasságúak. Ő is ott, ez már egy halott fa, de még áll. És megyek tovább, és mutatom a szerintem legszebbet. De persze ez csak egy szelete, amit mi most megnézünk. Ez 18 hektár, ahogy itt írta a leírás. Most nem sétálok már körbe, és azért jöttem el most, hogy holnap reggel meg valószínűleg korán megyünk, nem fogom tudni megmutatni. Na, itt van például ez a fa. Ezt nézzétek. Szóval ő lenne ott az. Egy picikét így meg van dőlve ráadásul. Tehát ez most nem a kamera dőlése, vízszintesen tartom. Ő az ott.
Hát körülbelül olyan átmérőre mondjuk 80-90 centi a törzse, és a magassága van neki vagy 25 méter körülbelül. És ez tökéletesen él, de van egy csomó ilyen halott fa, ami már nincs neki lombozata, de még áll. Érdekes lehet ez a robaja, hogy ezek kidőlnek, mikor már nem bírja tovább egy ilyen elkorhadt törzs része, és akkor fogja magát és recsen egyet, és akkor kidől rá a többire. És akkor ez a rész itt arra, ami elterül, ez az ősbükkös. Látszik, hogy tényleg nem volt hozzányúlva 50 éve, tehát minden úgy van hagyva, elkorhadva. Ez egy ilyen kísérlet, erdészeti kísérlet végül is, ahogy írták. És ami még számomra nagyon érdekes ebben a helyben, hogy ilyen nyugalom van. Legyek, szúnyogok hallatszanak, tehát rovarzaj van. De madarat nagyon ritkán hallok megcsippanni egyet. Nem vagyok képbe annyira a bükkerdők madárvilágával. De szerintem ilyen lombozatban kellene lennie a madaraknak. Tudom, jó ősz van, szeptember. Nyilván nem olyan már, mint mondjuk májusban. De hogy egy madár se legyen. Szinte szabályosan félelmetessé teszi, hogy ennyire ekkora nagy csönd van. Figyelj, egy kicsit még egyszer megpróbálom. Hát ilyen. Na most hallottam egy olyan cinke. Na jó, megvannak ők. Csak úgy ritkán hallatják a hangjukat. Valószínű ilyenkor már elfáradnak a madarak, tele vannak zabálva. Ugye hormonok már kidolgozták magukat. Én azt gondolom, erről van szó. Na, elindulok visszafele ide a kis házhoz, nem jöttem messzire, kb. 100 méterre vagyok, mert 7 órára beütemeztem egy live-ot, és annak elő kell készülni, meg vacsit készítünk Gabival, dehidratált bolonyai lesz, amit még valamikor tavasszal csináltam, ilyen bulguros, kinoás körettel. Jó, megszórjuk sajttal, ez egy jó kis vacsi lesz. Aztán remélhetőleg jót alszunk majd, és jó lenne egy-két szarvast közelebbről hallani, és vadász meg minél kevesebbet. Ugye ilyenkor mindenhova ki van írva az, hogy a intenzív vadászati tevékenység miatt van, aki így írja ki korrektül, hogy azt írják, hogy ők vadásznak, és ezért balesetveszély elkerülése véget ne tartózkodjunk az erdőbe. De az a duma, amikor azt írták ki, hogy a vad nyugalma érdekében erdőlátogatási tilalmat rendel el, attól kész vagyok. Volt ilyen is, az nem is tudom, az a mecsekben van. Mit gondolnak egyáltalán? Beveszi az ember azt, hogy vad nyugalma érdekébe én ne legyek az erdőbe, de ők lelövik a párzó bikát. Hát, na. Amúgy nincs bajom a vadászokkal, tényleg semmi. Ez korrekt duma, hogy a balesetveszély. A vadászat jelentette balesetveszély miatt. Ez teljesen rendben van. Hát itt a vacsoráról lekéstetek, mert közben volt a YouTube live, és így nem azzal foglalkoztam, de dehidratált bolonyait tettünk, ami saját készítésű, amit mondtam. Most pakolunk össze, és akkor elvisszük innen a tábortól egy 20 méterre valahova fölakasztani a kajászsákot, hogyha valami ország úgy gondolná, hogy matatni akar, akkor ne itt matasson rajtunk keresztül. Mégsét az asztalon ugráljon már róka. Úgyhogy nagyjából vége a estének. Remélem reggel egy kicsit zajosabb lesz az erdő, mert most olyan síri csend van, hogy ilyet még nem is nagyon tapasztaltam erdőbe. Konkrétan nem hallani neszt, meg zajt. Még szarvasbőgéssel hallottunk, vagy egyet nagyon távolról esetleg az előbb.
épp lefekvéshez készülöttünk, amikor egy terepjáró jött erre az előbb. Nem igazoltattam, mert ő igazoltatott minket. Én nem kérdeztem, hogy vadász, de hát nyilván az volt. Vagy erdész, ez a kettő közül valamelyik. Hát virtuálisan lepacsisztunk, megkérdeztem mi járatban, olyan rendőrösen, tök normális volt. És aztán annyiban maradtunk, hogy nyugodtan maradhatunk éjszakára, mert itt nincsen lövöldözés. Nem mozogjunk éjszaka, nagyon korrekt úriember, és jót beszélgettünk. Meg hát látta, hogy normálisak vagyunk, elmondtam neki mi járatban, és tovább ment, és jó éjszakát kívánt. Úgyhogy biztonságban vagyunk. Jönnek is visszafelé. Na, hát így vagyunk a vadászokkal. Szóval nem minden vadász agresszív, mint ahogy sokan tartják. Na hát akkor nagyjából ez ennyi volt ma estére. Holnap reggel találkozunk, még jó éjszakát mindenkinek, sziasztok! Jó reggelt, sziasztok! Igen, ez már itt a reggel, eléggé sötét van még itt a kis ház alatt, meg hát az erdőnek a lombsátra, ugye sokáig sötét betartja itt a lombkorona alatti részt. Nap most kell arrafelé, most bukott fel ott a horizonton, már a fák törzse között látom a napot. Hát érdekes éjszakán vagyunk túl, azt kell mondjam. Hozzátartozik az igazsághoz, hogy nem sokat aludtam, csak mondjuk egy 3-4 órát. De ez ilyen idegen környezetben nekem szokásos. Azért itt olyan zajok voltak, hogy aki nem szokta a szántást, gyorsan maga alá tud vizelni. Úgymond. Némelyik hangtól. Például Féldenek okáért az erdei füles bagolynak a visításától, ami egész közelről jön a fák közül. Na, de amúgy jó volt tényleg, szóval csönd volt és nyugalom volt, szarvasok bőgtek, de messzebb. Volt egy-két fura zaj még a bagyon kívül, amit nem tudtam meghatározni. Nem tudom, inkább csak ez az őrködési mechanizmus van az agyamba szerintem, és ezért nem megy. Gabi aludt, én meg azért, hogy ne legyen védtelen a tábor, ezért valahogy ilyenkor nem hagy aludni az elmém teljesen. De azért úgy pihentem egy pár órát. Szedelőzködünk lassan, és akkor megyünk tovább. Vissza az autóhoz. Tovább állunk valami
egzotikusabb vidékre innen. Bár ez is elég egzotikus és szép. Igen. Na, megvonom az éjszaka mérlegét. Rendkívül egzotikus kintalvás volt. Kevés alvással részemről. Ja, igazából nem is nagyon aludtunk még kint így erdő mélyén, mert ugye mindig a Dunapart, vagy kilátók, vagy ilyesmi. És ez egy különleges élmény. Hát vagy elengedi az ember az ajokat, neszeket, és alszik, mint a bunda, vagy pedig így alszik, mint én, de nem cserélném el semmire. Nagyon szép maga az erdő, és olyan levegő van, hogy harapni lehet, főleg így reggel. És eszembe jut, hogy a japánok nem teljesen hülyék, amikor kitalálnak ilyeneket, hogy erdő merülés. Valóban az embernek így helyre rakja a fiziológiai folyamatait, vérnyomás, pulzust, ilyeneket. Ez a Dérzala meg különösen szép, és azon belül is ez az ősbükkös, gyertek és nézzétek meg. Szemétre mindig figyeljetek, amit hoztok, azt vigyétek is haza magatokkal. És a tűzgyújtási tilalom van, akkor pedig ne gyújtsatok tüzet. Köszönöm szépen, hogy velünk tartottatok ezen a túrán is. Ha tetszett, akkor lájkot kérek, illetve feliratkozást. Sziasztok, ez volt a Hegyen Völgyön kaland.